Áprili Lajos, tavasz a Házsongárdi temetőben. Apácai Csere Jánosné Aletta van der Mát emlékének. A tavasz jött a partalan időben, és megállt a házongárdi temetőben. Én törtkövön és porladó kereszten Aletta van der Mát nevét kerestem. Tudtam, hogy itt ringatja rég az álom, s tudtam, elmúlt nevét már nem találom, de a vasárnap délutáni csendben nagyon dalolt a név zenéje bennem. És amíg dalolt, a századokban néztem, és a holt professzor szellemét idéztem, akinek egyszer meleg lett a vére, a lett a van der Mát meleg nevére. Ha jött a harcok lázadó sötétje, fényjel dalolt a név hogy féltve védje, és a dallamot karral kísérve halkan, napsugaras nyugat dalolt a dalban, hol a sötétség tengerárja ellen a ragyogó gátat épített a szellem. Aletta van der Maat nevét susogta, mikor a béke bús szemét lefogta, és mikor a hálátlan világ temette, Aletta búja jajgatott felette, míg dörgő fenséggel búgott le rája a kálvinista templom orgonája. Aztán a dal, visszhangját vesztve, félve, belenémult a hervadásba télbe. Gyámoltalan nő, szól a régi fáma, urát keresve, sírba ment utána, A fényben, fenn a házon csendben tovább dalolt a név zenéje bennem, és nagyon szeretném, hogyha volna könnyem, egyetlen könny, hogy azt a dallamot Aletta Fandermátnak megköszönjem.